Na, sziasztok gyerekek, én itt sífó lennék. Hát és ez egy olyan videó lenne, amiben csak így beszélgetni fogunk. Miről is beszélgessünk? Hát az eléggé nem tudom, hogy mit mondjak. Szóval, ja, rövidek a videók, de hát nem tudom, hogy még az arcomat nem szeretném mutatni, mivel az még szerintem túl korai lenne. De majd egyszer eljön annak is az ideje. Szóval, ja, hát remélem tetszenek a videóim. Igen, én csak így hétvégén tudnánk videózgatni. Pontosabban, igen, akkor éppen hullik a hó is hullik. Minden van, gyerekek. Gameplayt is szeretnék nektek csinálni, de eléggé nehézkesen tudnám csak megoldani. De aztán bármi történhet. Szóval igen, hát nagyon remélem, hogy egyszer majd tudok csinálni egy hosszabb videót. Fogok live-olni, és még azzal nem máson, mint a Mirratívon. Az egy ilyen kis programon én lehet live-olni. Szóval igen. Nem tudom, miről beszélek nektek. Hát, amit szeretnétek, azt írjátok le kommentbe. Milyen jöhetnek negatív kommentek is, pozitív kommentek is. Bármilyenek, mondjátok, milyen videókat csináljak, milyen gameplay csináljak. Szóval igen, hát én csak ennyit kérnék tőletek, hogy írjatok kommentbe, hogy miket csináljak, és én azt nektek megcsinálom. Nem lesz semmi olyan, hogy nem csinálom meg ilyesmik. Szóval igen. Bármit, amit ti akartok, az lesz. Szóval, ha tetszett, akkor nyomjatok rá egy lájkot, ez a kis ilyen vlog videó, és iratkozzatok fel. Szóval, sziasztok!